Kriszta, hogy érzed magad? Jól. Faszom. Azt hittem, be fogok szarni, de még nem. Még nem. Ebben a csoportban milyen volt? Elmondod-e azt, hogy mi az oka annak, hogy itt vagy most ezen a helyen? Nem mondd be, nem. Ide foglaltunk asztalt. Igen, ide foglalt a Béla azt. Hogy jöttél ide? Hogy? Motorral. És kinek a... Amúgy nem jössz. Nem hozlak el legközelebb Béla. Fekete. Milyen márkájú az ön motor? BMW. Igen. Hány hengeres? 5800. Kettő. És hogy érzed magad hátul? Jól. És elő? Ott még jobban. Te féltél mögöttem? Egy picit. Volt-e olyan kajar, amikor összeszorultak azok a babok? Igen, egyszer. Akkor is a Gábor vezetett? Nem, akkor ő. Ha leérne a lábam, akkor már mennék volna lerakni a motoros jogot. Nem kell, hogy leérjen a lábad, Béláé is a érzed. Mind a kettő rám fog jönni, hát ez olyan, mint valami, tudod, a last minute. Egy pornófilm. Most mehet. Mi vagyunk hálásak egy csomó dologért, mert tudjuk, hogy amikor voltunk Kübekházán, akkor ti azért segítettétek az adományaitoknak a mi dolgunkat. Igyekeztünk. Sziasztok! Hello!